Szeretettel köszöntelek benneteket, megint 3 paklival érkeztem, 3 pakli közül választhattok. A mai téma pedig a hogyan továbbról szól, tehát megnézzük, hogy az égiek mit üzennek nektek, hogyan haladjatok tovább az életetekben, erre fogtok választ kapni. Reméljük minél pontosabb választ, és remélem azt is, hogy tényleg ez rezonálni fog veletek. Nézzük az első csoportot. Ugye az első csoport ez a szép zöld aventurin lesz, a második csoport ez a szép sárga színű citrin, mutatom, gyönyörű színe van. Nagyon szép, egy enyhén szív alakú egyébként. És a végén pedig a napkő lesz, ami megint egy gyönyörű, szerintem gyönyörűséges kő, úgyhogy ezek lesznek a csoportok, lehet kiválasztani, amelyik a legszimpatikusabb, azzal azt választod, és hát megkeresed majd a leírásban a hozzá tartozó videót. Szervusztok, egyes csoport, most ide középre tettem ezt a szép kőzetet, ásványt, nekem nagyon tetszik a színe, és úgy harmonizál a legfelső kártyához. Megnézzük, hogy maga a legfelsőbb kártya mit üzen a számunkra. Ugye ez a segítő állatok szelleme, és ezzel belül is a Skarabeusz szellem a varázslat általat hat. Ez lesz a fő energia, és ugye ez arról szól, hogy te rendelkezel olyan képességekkel, olyan tudással, olyan bölcsességgel, ami miatt, vagy olyan energiával, vagy olyan magatartással, olyan gondolatokkal, ami miatt te biztonságban érezheted magad, és a körülötted lévők is biztonságban érzik magukat, és tulajdonképpen ezzel a képességgel, illetve ezzel a jelenlegi állapotoddal nagyon sokat segíthetsz saját magadon és másokon is. Hogy ez most mindenki tudja, tehát saját maga tudja, hogy most esetleg én miről beszélek. Ez nagyon sokféle dolog lehet, rengeteg, akár a család összetartásáról is szólhat, de akár egy barátnak a megsegítéséről. Tehát rengeteg mindenről szólhat ez. Hát, ha a többi kártya egy kicsit pontosítani fogja nekünk ezt, de ha már nektek van ötletetek, akkor természetesen az csak jó, mert akkor az egy visszaigazolás arra, hogy igen, te mindent jól gondolsz, jól csinálsz, és itt párkapcsolatról is van szó, tehát valószínűleg, hogy a pároddal kapcsolatos ez a dolog. Na most a bolond lapjánál érzem azt, hogy téged képvisel ez a lap. Tehát benned van egy olyan bizalom afelé a dolog felé, amiről szólhat ez a Skarabeusz szellem. Tehát az életnek az a területe, amiben te most bízol, hogy jól fog alakulni, az tényleg jól fog alakulni, és általad fog jól alakulni. Tehát a te pozitív energiád, a te pozitív kisugárzásod fogja megadni ennek a töltetét tulajdonképpen. Ez fog hatni a párkapcsolatodra, én úgy látom, és egy teljesen új perspektívába fogja majd alakítani a kettőtök életét. Jó hatással vagy a párodra. Én úgy látom, hogy az anyagi életetek is most jó irányt vesz, bármiről is legyen most szó, bármibe kezdtetek, vagy bármit terveztek, ezt én úgy érzékelem, hogy ez jó irányba fog haladni. Itt egy érdekes, hogy az érmékásza, illetve a botokapródja jelent meg, ugye mind a kettő valaminek a kezdetét mutatja,
és általában az anyagi természet, tehát a materiális része a világnak kerül itt előtérbe. Ugyanakkor ez a Kejhe 2-es pedig inkább az érzelmi oldaláról szól, de én úgy gondolom, hogy ez mindegyik terület jó irányba fog haladni, és pont azért, mert te pozitívan állsz a dolgokhoz. Úgyhogy ez nagyon jó hír, én úgy gondolom, és nagyon ügyesen teszed, amit teszel. Nagyon jó, hogy igyekszel mindennek a jó oldalát látni, és, és így is hozzáállni, és e szerint cselekedni, mert akkor ez az élet többi területére is jó hatással lesz. Na nézzük a többi kártyát, nézzük a csakrák. Édes keserűség. Tehát úgy gondolom, hogy biztos, hogy nem egyszerű az életed manapság. Tehát biztos, hogy vannak megoldandó feladatok, sőt, adott esetben lehet, hogy negatív történések is megjelentek az életedben, de te ennek ellenére igyekszel talpon maradni, és tudod azt, hogy mindez jó irányba fog fordulni, úgyhogy nem szabad itt csüggedni, hanem haladni kell előre, és túllépni ezeken, mert nem tudunk más tenni. Tehát beleragadni a rosszba, beleragadni abba, ami már nem működik, ami már nem jó, vagy nem változtatható, vagy ha változtatható, akkor jó irányban megváltoztatni azt, ami most jelenleg nem túl pozitív, azt akkor meg kell tenni. Tehát nem szabad, ha valami rossz, abba benne maradni, hanem igyekezni abból minél hamarabb kikeveredni, és aztán azt jó irányba terelni. És én úgy látom, hogy a kártyák azt mutatják, hogy te most pontosan ezt teszed, tehát mindent úgy csinálsz, ahogy jó az életetekben, és ami jó irányba fog benneteket vezetni. És nézzük, életeken át erre készültél, a fénykora. Hát ez meg egy nagyon csodás kártya, mert itt elképzelhető, hogy ennél sokkal többről van szó. Lehet, hogy egy olyan területe az életednek, amire már régóta vágytál, legalábbis a kártya ezt mutatja, és amit már nagyon, de nagyon szeretnél megvalósítani, és ebbe hiszel is, és úgy tűnik, hogy teljesen jó irányba haladsz felé a dolog felé, illetve hogy nagy a valószínűsége, hogy ez be is következik, és meg fog teremtődni, általad fog megteremtődni, és pontosan azért, mert nagyon jó a hozzáállásod. Na hát ez egy érdekes dolog, azért elég rejtélyes, elég titokzatos, nem igazán lehet úgy belekapaszkodni, pontosítani, hogy mi is lehet ez. Esetleg rákérdezünk a tarónál, hogy tudnak-e pontosítani, tehát miről is van itt szó. Tehát mi az, ami itt jó irányba fog haladni általad. Erre kérünk. Az akasztott ember, az azt jelenti, hogy tehát megváltozik az életed, ami ugye egyértelmű, mert te elkezdesz másképp gondolkozni, és ezáltal ráadásul pozitív irányú gondolatokat táplálsz, és ezáltal az életed is ennek megfelelően fog változni. Igazságszolgáltatás. Itt elképzelhető, hogy egy olyan dologról van szó, ami mondjuk tényleg azért változik általad ennyire jól, illetve halad jó irányba, mert te átlátod ennek a lényegét, és tudod, hogy mi az igazság, és tudod, hogy most mire van itt szükség. Tehát fölméred a helyzetedet, vagy a helyzeteteket,
és emiatt, mivel tudod, hogy igenis neked van igazad, és igenis amit gondolsz, az pontosan úgy van jól, ahogy van, és emiatt ugye el is indulsz abba az irányba, tehát ez az, mert megérdemlem, most ez jutott eszembe, mert megérdemlem, alapon fogod a, ezt a történést, vagy ezt a helyzetet megoldani. Na még esetleg még egy kártyát kérnék ehhez. Kíváncsi vagyok, hogy még mi fog itt, mi lehet ez a... És érdekes, hogy a halállapja jött ki, itt, ami tulajdonképpen egy teljes megújulást kíván, egy teljes megújulást, a gondolkodásod, a hozzáállásod, tehát itt valami miatt te erőre kapsz, rájössz arra, hogy teljesen minden úgy van jól, ahogy te gondolod. Tehát itt megint tulajdonképpen nem véletlen, hogy ez a varázslat általad hat Skarabeusz szellemkártya jött ki elsőként, illetve határozta meg az egésznek az energiáját, mert itt te vagy a kulcsa az egésznek, és ez azért is lehetsz te a kulcsa, mert rádöbbensz arra, hogy igenis a gondolataidnak van létjogosultsága, igenis te nagyon sok mindent jól teszel, a képességeid megfelelőek ahhoz, hogy a problémákat, a gondokat megold, tehát minden adott benned ahhoz, hogy az életed, vagy azt a helyzetet jó irányba tereld. Ez viszont egy hatalmas változás, mert valószínűleg eddig nem biztos, hogy ezt így gondoltad, de most rájössz a varázshatalmadra, és be fogod vetni, és nagyon jó eredményeket fogsz elérni azáltal, hogy elkezdesz bízni magadban, elkezded észrevenni az értékeidet, hiszel bennük, és utána aztán minden úgy fog alakulni, ahogy te szeretnéd, mert hát rajtad múlik. Na, hát ez nagyon jó. Érdekes, kíváncsi lennék, hogy kinek miről szólhat ez az üzenet, mert ez nagyon sok mindenre kiterjedhet. Na, hát kívánom, hogy minden úgy alakuljon, ahogy te szeretnéd, és hogy bízz ebben, de hát úgy látom, hogy ehhez az én kívánságom igazán nem szükséges, mert ez meg fog történni. Örülök neki, köszönöm, hogy itt voltál, várlak vissza, sziasztok! Sziasztok, 2. csoport, nézzük is, hogy az állatok, a segítő állatok szelleme közül melyik érkezett el hozzánk. Légy nagyvonalú, az oroszlán szellem. Ez egy gyönyörű festmény, mondjuk az összeset szeretem, mert annyira élethűek, és annyira gyönyörűen megkomponáltak, hogy gyönyörűek. Hát igen, ugyan az oroszlán szellem az állatok királya, és légy nagyvonalú, ugye ez természetesen az oroszlán méltóságával egyenértékű, illetve arról szól, hiszen nagyon ritkán látjuk őt idegesnek, vagy tehát elég nehéz őt a béketűréséből kiemelni, de mert hogy egy olyan méltósággal, és egy olyan magabiztossággal, és egy olyan magába vetett hittel éli az életét, hogy példaértékű mindannyiunk számára természetesen, és a hogyan tovább esetében, hogy légy nagyvonalú, igen, tehát ez felszólítás arra, hogy ne legyél ugye kicsinyes. Tehát apró dolgokat felejtsd el, és próbálj engedékenyebb lenni, próbálj bizonyos dolgokon átsiklani, olyan kis apróságokon, amelyek korábban mondjuk idegesítettek, de ezt el kell engedni, mert nincs rá szükség, fölösleges
az idegeidet borzolni olyan dolgokon, amiken lehet, hogy nem tudsz segíteni, vagy éppen annyira apró dolog ez, hogy észre se kell venni, illetve foglalkozni sem kell vele. Tehát a saját magad érdekében, hogy a jó érzésedet megtartsd, a békességedet megtartsd, hogy magadat harmóniába hozd, és a magabiztosságod is ugye a helyére kerüljön, ehhez érdemes nagyvonalúnak lenni, és nem belemenni mindenféle, akár mások játékába. Fölül kell ezeken emelkedni, mert nem éri meg egyszerűen. Jó? Na nézzük. Melyek a tarókártya lapjai? Hát igen, pillanat. Igen, érdekes. Nagyon jó lapok egyébként, de itt van az, amikor nem kell foglalkozni, tehát egy kicsit fölülemelkedni. Tehát amit érzek ebből, hogy ne foglalkozz másnak a hibáival, nem kell, vagy éppen az erényével ne foglalkozz, ami által magadat összehasonlítod vele, vagy irigyled az ő bármit, az előrehaladását, a külsejét, az életét esetleg, mert ugye amit látunk, az nem mindig felel meg a valóságnak, tehát ebből kell kiindulni, és itt lelkileg kell, igen, tehát lelkileg kell elengedned dolgokat, olyan elgondolásokat, amelyek tulajdonképpen a lelkedet rombolják, ezeket kell elengedni, és minden olyan történés, ami esetleg megérint téged, azon átlendülni könnyedén, minél könnyedebben, bár tudom, hogy ez nem mindig lehetséges, de gondolj arra, hogy ha megérintenek mások problémái, akkor azok a másoké. Annak ellenére, hogy részese vagy azért, mert ott vagy körülött éppen abban a problémában, te is valamilyen formában belekerültél, tehát részese lettél, akár egy közeli hozzátartozód által, akár egy kollégád által, vagy bármilyen módon, de ezt igyekezz minél hamarabb elengedni, megbocsátani neki, tehát a nagyvonalúságba beletartozik a megbocsátás is, hogy nem ítéled előtt, hanem nagyvonalúan elengeded, megbocsájtod, útjára engeded azt a problémát, illetve azt az embert, akivel neked kellemetlen tapasztalásod volt. Ha valaki elvett tőled adott esetben, mert itt például most itt hirtelen ez is eszembe jutott, hogy valakitől elvettek valamit, akkor azt ne sajnálja. Egyrészt azért nem, mert nincs olyan dolog az ember életem, ami nem pótolható, illetve ha olyan dolgot vettek el, akkor adott, mondjuk most eszembe jutott, hogy valakinek a szerelmét, de nem föltétlenül lehet erről szó, akkor tehát annak mennie kellett, mert csak akkor lehet valakit elvenni valakitől, hogyha az beleegyezik, illetve rászánja magát. Ha rászánta magát, akkor nem biztos, hogy az a szerelem az olyan nagy volt az ő részéről, vagy már kihűlt. Lehet, hogy volt valamikor, de már kihűlt, és akkor már nincs értelme, hogy tovább folytassák azt. A kardok királya jelzi, a harmadik kártya, hogy jól leszel. Azzal, hogyha ezt a nagyvonalúságot megteremted, akkor ez az uralkodó, a kardok királya, ez mind a bőséget, a magabiztosságot, az önbizalmat fogja tükrözni, illetve tükrözi, és ezáltal te magad is ezeket a tulajdonságokat meg fogod tapasztalni, úgyhogy érdemes ezt a nagyvonalúságot követni. A nagyvonalúság az, ugye itt az uralkodó, aki a bőséget jelképezi, itt lehet ez egy adakozás is. Tehát lehet, hogy
mondjuk szülinap, közeledik valakinek a szülinapja, és ott megengedheted magadnak azt, hogy többet költsél, vagy egy nagyobb értékű ajándékot vegyél, és mivel az jó érzéssel tölt el, és megengedheted magadnak ezért, bár nem vagy hozzászokva, mert nem jellemző, hogy ilyen nagy ajándékot adsz például, de most arra kérnek az égiek, hogy nyugodtan tedd ezt meg, mert hogy jó érzéssel tölt el, és nem kell félni attól, hogy esetleg nem lesz elegendő pénzed utána, mert lesz, mert tehát az uralkodó nő mutatja, hogy de igenis van, csak néha annyira féltjük ugye a vagyonunkat, hogy nem merünk nagyobb kezdeményezésekbe fogni, és mondjuk egy ajándékozásnál nem biztos, hogy a már megszokott, illetve hát általában úgy ajándékozunk, ahogy megszoktuk. Tehát van egy limit, amit meghatározunk, és akkor ahhoz mérten igyekszünk mindig, de aztán előfordulhat, hogy az ember mégis úgy érzi, hogy na most nyugodtan lehet egy kicsit jobban is költekezni, és akkor itt az adományozás is eszembe jutott, hogy akár ha valaki szeretne adakozni, amit mondjuk ritkán tesz meg, akkor tegye meg. Tehát ezt is érzem itt. A Kardok királyánál a nagyvonalú, ott például az odafigyelést is érzem, hogy minél több figyelmet adjatok a körülöttetek lévőknek, tehát ne ítéljétek el őket, hanem inkább hallgassátok végig, hallgassátok meg, hát ha rádöbbentek arra, hogy annak a másiknak a problémája az nem sútba dobható, tehát igenis megérdemli, hogy végighallgassák őt, meghallgassák azt a problémát, és már ezzel te nagyvonalú leszel, hiszen időt szánsz rá, és komolyan veszed, és amit lehet, hogy eddig nem tettél, de most megteszed, mert valahogy ez jön úgy belőled. És ez nagyon jó, mert ez egy olyan világot fog megnyitni számodra, amit eddig nagyon nem tapasztaltál meg, és egyébként meg egy jó érzés az ember, hogyha nagyvonalú. Jó érzés, ha költhet a másikra, jó érzés, ha figyelmét adhatja a másiknak, aki ettől jobban fogja magát érezni, ettől én fogom jobban magam érezni, ugye ez viszont érvényes, úgyhogy ez egy jó dolog, ez a nagyvonalúság, ezt érdemes kipróbálni, ha eddig nem tettétek. És a kiteljesedés itt, ez megint valahol ez jött ki, a kiteljesedés kártya a csakra bölcsei részéről, ami a torokcsakráról szól, és én úgy gondolom, hogy itt látod az égiek is megjelennek, akik támogatnak a kiteljesedésben, tehát ha valaki nagyvonalú, az nem csak azért tehát az egy fantasztikus érzés, hogy az ember a határait ledöntve tud adni a másiknak, ez bármi lehet. Tehát határtalanul, és a kiteljesedés azt én ebben látom, hogy nincsenek határok ebben a dologban, hanem amit a jó érzésem diktál, annak megfelelően fogom. Egy kicsit, azt nem mondom, hogy az ész az háttérbe szorul, de a lelkiség biztos, hogy előtérbe kerül, és ez fantasztikus érzést ad az egésznek, és ez a kiteljesedés, ez az önmagamat egy olyan felhőtlen és határtalanul jó érzés szintjére hozom, ami majd hogy nem tehát a kiteljesedéssel egyenértékű tulajdonképpen. És nézzük, hogy mit mond a más. Támogatás, minden szál összefonódik, intuitív ötletek, a lelkek csoportja, és itt van a támogatás, szó, ami tényleg, amit mondtam az előbb, hogy tehát
Tehát elképzelhető, hogy tényleg te elkezdesz adakozni, vagy olyan elkezdesz odafigyelni másra, vagy egy olyan emberre, akire addig soha. Tehát vagy a figyelmeddel támogatod, vagy anyagilag támogatod, vagy a szereteteddel, a törődéseddel támogatod. Tehát valami támogatás itt van, és ez sokkal nagyobb támogatás lesz a részedről, mint amit eddig megtapasztaltál, vagy amit eddig adtál, és ez fogja ezt a nagyvonalúságot majd, vagy erről szól ez a nagyvonalúság, de ez jó lesz, tehát ez neked ez téged jó érzéssel fog eltölteni, ez téged örömmel fog eltölteni, tehát határtalan boldogságot fog neked kölcsönözni, úgyhogy csak azt tudom mondani, hogy érzéssel és bátran adjál magadból másoknak, mert az mindenkinek jó lesz. Hát ennyi lett volna a csodaszép napot, és kívánom, hogy érezzétek át minden porcikátokban ennek a nagyvonalúságnak az értékét, meg a szellemét. Jó? Sziasztok! Sziasztok, 3-as csoport! Nézzük, hogy ez a napkő mit hozott el számotokra, milyen kártyákat. És a legelső, de szép színes, ugye ez a kaméleon szellem, tégy úgy, mintha, ugye ez nem véletlenül ez a címe, hiszen a kaméleon többféle színben tudja magát megjeleníteni, ugye az szerint, hogy ő mit gondol, hogy hogyan kell magát elrejteni, álcázni, hogy ne legyen észrevehető. És itt ez a mondat arról szól, hogy tehát arra kérnek az égiek, és ez az előrehaladásodról, hogy hogyan tovább, hogy nem utasd ki. Tehát próbáld elrejteni mindazt, ami most benned van, megvédve ezzel önmagadat. Tehát lehet, hogy olyan élethelyzetben vagy, ahol nem feltétlenül szabad most kimondani mindent, hanem egy kicsit megvárni, még a dolgok alakulnak maguktól, vagy nem tenni értük, hanem elfogadni egyenlőre azt, ami most az életedben jelen van. Mert ha beleszólsz, ha beleavatkozol, akkor lehet, hogy sokkal rosszabbat fogsz belőle kihozni. Tehát itt most egy olyan fajta elfogadásról, és egy olyan fajta háttérbe vonulásról van szó, ahol nem te fogod, ez pont az ellentét az előzőnek, vagy az elsőnek. Az első volt, azt hiszem, hogy ő változtathatja meg a környezetét, tehát a varázslat általa hat, azt hiszem ez volt a mondat, de itt most pont háttérbe kell vonulni, és nem jelen lenni, nem szem előtt lenni, mert azzal teszünk a legjobbat. Na nézzük, hogy itt a többi kártya, ez hogyan igazodik ehhez. Még ezt itt félretesszük. Igen, na hát igen. Egyetlen egy kártya van itt, de nem azért nem kell itt megijedni, csak igen, tehát itt érződik, hogy most azt érzem, hogy nagyon most nem tehetsz semmit. Annyit tehetsz talán, hogy tehát olyan szinten van mozgástered, hogy a saját kis szűk világodban tudsz intézkedni, rendezkedni. Tehát túl sok minden nyomja a válladat. Ezek lehet, hogy olyan események, amelyek nem feltétlenül rólad szólnak, de érintve vagy bennük. Most ez jutott eszembe, hogy érintve vagy bennük.
akár a családodban folynak olyan események, akár a munkahelyeden, és ezek kihatnak rád is, és amelyek nem igazán töltenek el jó érzéssel, tehát nyomják a lelked, nyomják a válladat, amik nehéz súlyokkal nehezednek rád, de de a kártyák viszont jót mondanak, tehát örülj neki, tehát most nem tehetsz semmit, és ne is tegyél, tehát ez nem a te dolgod, ezt nem neked kell megoldani, ezt azoknak kell, akikről szól ez a dolog, de próbálj háttérbe vonulni, próbálj kijönni ebből a helyzetből, és nem azonosulni senkivel, és el fog múlni a baj, tehát el fog múlni, el fog tűnni. Itt ezen a napon lehet látni, hogy dereng ott a fény, tehát, és a sötétség kezd múlni, úgyhogy most örülj annak, hogy a kártyák azt mutatják, hogy ez nem sokáig fog tartani, ennek hamarosan vége lesz, és bár sebeket okozott, vagy fog okozni, illetve hát szerintem már okozott neked ez a helyzet, de el fog múlni, és aztán itt az örömkártya, aminek nagyon örülök, hogy itt megjelent, mert ez azt mutatja, hogy azért ebből te ki fogsz jönni, és túl fogod magad tenni, tehát lehet, hogy azért, mert már hasonlókat tapasztaltál korábban, és már mondhatni, gyakorlatod van benne, hogy ezeket a helyzeteket átvészeld és fölülírd, illetve hogy letedd, de nem egyszerű, az biztos, viszont jó a vége, úgyhogy ez nagyon jó, ennek tényleg örülök, úgyhogy ügyes vagy, mert már tudsz alkalmazkodni, ugye, mint kaméleon a különböző helyzetekhez, ezt már megtanultad. Jó lenne, ugye, ha nem lennének ilyen helyzetek, de hát az élet sajnos nem ilyen, pedig milyen jó is volna, hogyha mindig minden jól alakulna, és nem kéne különféle módon alkalmazkodni ezekhez a helyzetekhez, szituációkhoz. Te több kártyát kaptál, mint a többi pakli, megvilágosodás, de jó, ez is nagyon jó, mert itt tényleg az látszik, hogy te rájössz arra, hogy mi a megoldás, és ez szerint cselekszel. Tehát fantasztikus, nagyon ügyes vagy, tehát le a kalappal, pedig neked nincs egyszerű dolgod, ez látszik, és mégis olyan fantasztikusan alakítod az életedet, hogy le a kalappal előtted, és hát ez az egyik legboldogabb kártya, amit látunk, és ez meg fog valósulni azért, mert te nagyon jól ki tudsz ebből lavírozni, ebből a szorongató helyzetből. Hát ez nagyon, de jó, ennek nagyon örülök tényleg. És akkor nézzük, hogy mely kártyák. Hopp, igen. A szünet. Na most itt kijött két kártya. Az egyik a rózsatestvérisége, szépségodadás, papnő, titokzatos tanító. Igen, tehát itt van az, amikor tehát valószínűleg te azért te már egy nagyon, hogy mondjam, tehát egy olyan spirituális lélek vagy, aki már sokat tanult, és mint egy papnő van jelen itt, annak ellenére, hogy mégis mondom körülötte azért, meg a saját helyzete nem a legjobb, de már megtanultad ezt kezelni, és a lelkedet ki tudod belőle vonni, úgyhogy gratulálok, tényleg nagyon ügyes vagy, hogy ezeket ilyen jól kezeled, ezeket a helyzeteket. Viszont itt azért van egy olyan kártya, amit érdemes megfogadni, hogy az életet állandóan élni kell, szállj ki a mókuskerékből, és szerintem azért ezt viszont érdemes megtenni. Tehát lehet, hogy már megtapasztaltál annyit, okosodtál annyit, lelkileg fejlődtél annyit, hogy az ilyen helyzeteket jól tudod kezelni. Viszont az, hogy ennyi teher nyomja a válladat, ott én azt érzem, hogy azért erről te is tehetsz. Tehát lehet, hogy tehát úgy érzem, hogy ezt
ezt te tudnád mm, másképp is csinálni akkor, hogyha nem csak a lelkedet vonod ki belőle, hanem fizikai szinten is valami változást előidézel. Hogy ez mi, azt én nem tudom. Tehát vagy úgy, tehát ugye a kaméleon szellem tégy úgy, mintha, tehát itt az, hogy valaki háttérbe vonul, és a lelkét kivonja, meg próbál alkalmazkodni, ez mind nagyon szép és jó dolog, de én úgy gondolom, hogy, és sőt, itt a kártyák azt kérik, hogy most már tegyél is valamit azért, hogy ez a helyzet nem maradjon fenn sokáig. Tehát itt fizikai szinten is tudsz változásokat előidézni. Ezt érdemes végig gondolni, hogy milyen változások, vagy úgy, hogy nem fogadsz el annyi munkát, vagy úgy, hogy megbeszéled a másikkal, hogy neked ez sok, és hogy mi volna, hogyha vagy az a terület, amit csinálsz, az nem annyira kedvedre való, de eddig tűrted, és próbáltad elviselni, és ugye a lelkeddel elfogadni azt, de mindig mindent nem lehet elfogadni, tehát néha sajnos ellenkezni is kell, és igenis kiállni magunkért, tehát itt egy kicsit egy fizikai, tehát azt érzem, hogy sarkadra kell állni, és igenis tenni kell azért, tehát fizikai szinten is tenni kell azért, hogy ez a helyzet, vagy ez ilyenfajta helyzetek változzanak. Jó? Mert képes vagy erre is. Na, hát én úgy gondolom, hogy ennyit sikerült átadni, ahogyan továbbra. Minden jót kívánok ehhez. Örülök, hogy itt voltál. Köszönöm szépen. Sziasztok!